Üdvözlök mindenkit egy unboxing videóban, méghozzá egy billentyűzetet fogunk unboxingolni. Egy ilyen Koning, pontosan fogalmam nincs, hogy micsoda, Gaming Combo for Gamer, billentyűzet és egér kombó. Biztosan most sokakban felmerül a kérdés, akik régebb óta nézik itt a csatornát, hogy hát nekem van egy Razer billentyűzetem, ami 20-szor ennyibe került, akkor most ez mi? Ezt a billentyűzetet és egér kombót én Zaraki 08-nak vettem, hát ez neki lesz egy ajándék. Megengedte természetesen, hogy csináljak egy unboxing videót is róla, úgyhogy ezt most ő is látni fogja, mielőtt átveheti. Igazából még karácsonyra akart lenni neki, csak nem igazán volt készleten akkor sehol, úgyhogy ez most eltolódott idáig, de most majd meg fogja kapni. Az ő jelenlegi billentyűzete nem a legjobb, teszem azt úgy, a gombok fele nem működik, és az egéren sincsen már neki normális görgő. Forrasztottam is egy párszorra az egerét, szóval most már ideje volt egy új valamit szerezni neki, főleg azért, mert ugye szoktunk játszani többek közt a LOL-lal is, és jobb, hogyha tud írni normálisan és játszani is normálisan, és itt elengedhetetlen valamilyen beviteli eszköz, ami normálisan működik. Hát a dobozát ennek annyira nincs mit rajta nézni, hát nem mond el túl sok mindent, látom azért van magyar szöveg is rajta, ezt most nem fogom elolvasni. Nagy space van rajta, ez nagy újdonság, ahogyan azt is, hogy meg lehet emelni a billentyűzetet. Kapunk egy K-Cup pullert, billentyűsapka kihúzót, ez mondjuk egy jó dolog, ezt én még a Razerhez sem kaptam, pedig mechanikusokhoz szoktak adni ilyet. Állítható DP is egér, 2400 DP is, de szerintem azért annyira nem is rossz ez a cucc. Nézzük meg, hogyan is néz ki. Kapunk mindjárt egy számlát, meg garanciát, ezt ugye nem mutatom. Na hát, itt van. Nem tudom, mennyire látszik a fólia csillogásától. Úgyhogy szerintem pakoljuk is ki gyorsan innen. Itt a billentyűzet. Ez a billentyű kihúzó, meg néhány billentyűsapka, illetve itt az egér. Úgyhogy ezt félre is tesszük. Na, kezdjük a billentyűzettel. Nézzük meg ezt, leszedjük a fóliát. Hát ilyen. Egyáltalán nem néz ki rosszul. Nagyon könnyű, ami mondjuk nem egy rossz dolog. Hát ez egy nagyon könnyű billentyűzet. Az Araki egyébként az ágyából szokott gépezni, de hát nem is igazán az asztalon van neki a gép és a monitor, és a billentyűzet az ölében szokott lenni, szóval egy ilyen könnyű billentyűzet szerintem neki pont jó lesz. Szinte neki találták ezt ki. Nagyon nincs is keretje a billentyűzetnek, látjátok éppen ahogy mennek a gombok, ott van vége is az egésznek, de hát elég kompakt. És meglepően jó. Ez ugye egy közönséges membrános billentyűzet, de ahhoz képest szerintem teljesen korrekt. Szóval nem ilyen gagyi, Tesco-s minőség, teljesen elfogadható a maga kategóriájában. Hát ugye gamer billentyűzet, ezért kell, hogy legyen rajta valami színezés, a vasdot azt ki kellett színezni mindenképpen, úgyhogy az kék, illetve a nyilak is kékek. Természetesen USB-s, hát nem USB-s billentyűzetet már nem is hiszem, hogy valahol lehet kapni. Maximum a Tesco-ba valami 100 forintost. Hát ugye van neki lába, ahogy azt fel is tüntették, a nagy feature, hogy fel lehet emelni a lábait neki. Hát szóval ez így önmagában ennyi. Nézzük meg ezt, mivel ez nagyon szorosan hozzá tartozik.
kapunk hozzá fekete színű billentyű sapkákat, hogyha nem tetszene valakinek ez a kék, az le tudja cserélni, illetve kapunk egy ilyen billentyű kihúzót, ez a K-Cup Puller, amit adnak hozzá. Ez egy jó dolog, csak az a baj, hogy ezeket, amiket adnak, ilyen billentyűzetekhez, ez általában semmi máshoz nem jó, csak ehhez. Hát ezt igazából más billentyűzethez nem lehet majd használni, csak ehhez az egyhez. Ez így működik, tehát ki lehet húzni billentyűt, vissza lehet tenni, de hát végül is egy jó cucc, ugye azért adták, mivel adnak hozzá billentyűs sapkákat, és akkor ezeket a kékeket szépen le lehet cserélni. Na, szóval akkor ezt itt szépen rakjuk is el. Beleszórjuk, lezárjuk ezt a kis tasakot, és nézzük meg az egeret. Ennek is van egy szép fóliája. Na hát így néz ki ez a 2400 dpi-s egér. Itt az eleje ez elég érdekes, engemet a Razerre emlékeztet egy kicsit. Ez is nagyon könnyű. Hát túl sok anyag nincs benne, de szerintem minden bizonnyal egész jó. Van itt egy gomb, ez azt írja, hogy állítható a DP, lehet, hogy ezzel lehet állítani. Majd kiderül. Szép felirat van rajta. 4D Gaming Mouse. Ez a 4D, ezt én nem tudom, mit jelent, de nagyon jó marketing szöveg. Fogása egész jó, ez ugye ilyen elég hosszú egér, de hát nem az, amit így markolunk meg, hanem teljes kézzel meg lehet fogni. Ezeket jobban is szeretem. Szóval ez is szerintem egész jó kis cucc. Hát ezt kapjuk mindössze 2500 forinté. Ezért az árért meg szerintem ez egy teljesen jó kis cucc. Ami nekem egy kicsit meglepő, így a kialakításán a billentyűzeten, ugye a print screen, a scrollok és a pauza gomb azok itt vannak, és nem pedig itt. Ide pedig a 3 LED került innen ide. Hát ez egy kicsit furcsa kialakítás, de hát ők tudják. Na, tehát ez lett volna ez az unboxing, ezt Zaraki fogja megkapni. Remélem majd örül neki. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!